Open your Get to the Top 2 student's book at page 75, and let's start with activity 3, where we have to complete the sentences with the words that you can see in the box. Seem, tűnik, sunlight, napfény, sky, égbolt, fill, ez a tölteni, experiments, kísérletek, contains, tartalmaz, clouds, felhők. Now look at the first one. Look at all those, it's going to rain. Nézd azokat esni fog. Valamilyen főnevet keresünk, az biztos, ráadásul mivel az all és a többes számban lévő those, hogy azokat többes számú főnevet keresünk, marad az, hogy experiments. A contain az egy ige, aminek söbetű van a végén az E/3 miatt, ez kiesik. Meg maradt a clouds, experiments, clouds. Nyilván a felhőket nézzük. So look at all those clouds, it's going to rain. Kevin always wears his sunglasses when he goes outside. He hates. Kevin mindig a napszemüvegét viseli, amikor kimegy. Ő utálja, hát nyilván akkor mit utál, megint főnevet keresünk. He hates sunlight, a napfényt utálja. We do lots of at school in science. Mi végzünk rengeteg, megint nyilván egy többes számú főnév kell. Mi az, amit az iskolában, ugye termismeret órán végzünk? Hát itt jön a kísérletek. We do lots of experiments at school in science. Felszólító mondat. Vidd azt a táskát óvatosan, kérlek, az tojásokat. Na, itt van egy alanyunk, meg egy tárgyunk, tehát mindenképp igét keresünk. Ráadásul, mivel E/3-ban vagyunk, az ige tartalmazni fogja a s-betűt a végén, hát maradt egyetlen egy dolog formailag, amit megnézzük, hogy értelmileg is passzol a mondatba, tojást tartalmaz, hát ha a táskát óvatosan kell vinni, akkor nyilván tojás van benne. It contains eggs, tehát formailag és tartalmilag is jó, így tudod magad ellenőrizni. Szeretnék valamit inni. Tudnál nekem egy poharat narancslével? Ott van az, hogy can. Amit kihoztunk, ugye a you mögül, mert kérdőmondatunk van, akkor a can you után igét keresünk mindenképpen, ráadásul olyan igét, ami a can miatt se söbetűt, sem inges alakot, sem edét, semmit nem tartalmazhat, tehát akkor maradt a seem, a tűnik, maradt a fill, az a tölteni, és nem is maradt más. Hát akkor itt valószínűleg meg tudnál-e tölteni nekem egy poharat narancslével? I want something to drink. Can you fill my glass with orange juice? Nézd, van egy, hát ez most valószínűleg nem a lufi lesz, hanem ugye a léggömb, vagy az a... Mi az? Léghajó? Vagy mi az a hatalmas lufi-szerű? Hőlégballon, megvan. Tehát nézd azt a hőlégbalont, ott az, hát valószínű az égen. So look, there's a balloon up in the sky. Az égboltban is az in prepozícióval vagyunk benne az angolban. Nem ismerjük az új szomszédainkat túl jól, de ők kedves embernek tűnnek. We don't know our new neighbors very well, but they seem to be nice people. Az, hogy seem vagy look, az a tűnik valaminek, vagy a sound, a hallatszik valaminek, ezután a seem után mindig a tud használjuk, és az igének az első alakját. The next activity is a pronunciation activity where we have to listen and tick the sound you hear. Tehát O betűvel ejtjük ezeket a szavakat, mint az, hogy orange, vagy ilyen O-val, ilyen diftongussal, amikor két magánhangzót ejtünk egymás mellett, mint abban, hogy yellow. Na lássuk! Pronunciation. Listen and tick the sound you hear. Orange, yellow, rainbow, probably, shocked, poster, concert, hotel, cost,
So you can see the solutions here. Now let's move to number 4, where we have to use zero conditional. Ugye a feltételes módos videóban már megbeszéltük, hogy ugye az if, a ha kezdetű mondatokat hívjuk feltételes módnak, aminek az első fajtája a zero conditional, ami azt jelenti, hogy mind az if-es mondatban, mind a másik nem if-es mondatban egyszerű jelent használunk, ahogy azt láthatjátok. Figyeljétek egyes szám harmadik szemébe, hogy rákerüljön a söbetű az ige végére. Kérdésben do-val, does-zal kérdezünk, illetve don't-tal, doesn't-tel tagadunk ugye a tagadó mondatoknál, és azért van mind a kettő egyszerű jelenben, mert ezek alapvető törvények, ha sokat eszel, elhízol. Akárhányszor sokat szoktál enni, el szoktál hízni. Ugye az ilyen fizikai törvényeknél, mivel rendszeresen történnek a dolgok, ezért használunk mind az if-es, mind a nem if-es mondatban egyszerű jelent. És ezt az if-et kicserélhetjük when-re is. Nem azt mondom, hogy ha sokat eszel, elhízol, hanem amikor sokat eszel, elhízol. Amelyik kényelmesebben kijön, itt legtöbbször jó a magyar fordítás. Ha a magyarban úgy mondjuk, hogy ha, az angolban is használhatod, ha azt mondjuk, hogy amikor, akkor az angolban is az if helyett válts a when-re, de nagyon vigyázz, ez attól még, hogy when-nel kezdődik, ugyanúgy feltételes módban van. And now we have to match the two halves of the sentences. What's the pair of sentences 1 to 5 and the other halves have to be made from A to E? Look at the first one. Amikor az osztály zajos. Ha nem reggelizel, pihenek. Amikor a kisbabák éhesek. A kávé megváltoztatja a színét. Éhes vagyok egész nap. Ők sírnak. Ha tejet raksz bele. A tanár abba hagyja a beszédet. Amikor zenét hallgatok. Segítségnek elmondható, hogy például láthatjuk, hogy they, hogy ők. Például, hogyha azt mondom, hogy I, akkor nagy valószínűséggel a másik mondat is I-jal kezdődik. Itt is van 2 I-jal kezdődő mondat, itt is van 2 I befejezés, nem ifes mondat. Nem törvényszerű, de ilyen segítségekbe belekapaszkodhatunk, ha tegyük fel, valamit nem értenétek a dolgozatban a mondatból. Look at the first one. When the class is noisy, the teacher stops talking. Ha az osztály zajos, a tanár abba hagyja a beszédet. If I don't have breakfast, I'm hungry all day. Ha nem reggelizek, éhes vagyok egész nap. I relax when I listen to music. Ugye pihenek, amikor zenét hallgatok. When babies are hungry, mikor a kisbabák éhesek, akkor ők sírnak. So, when babies are hungry, they cry. Azért ellenőrizzük, hogy biztos kijön az utolsó, ha nem, akkor újra kell kezdenünk. Coffee changes color if I put milk in it. A kávé megváltoztatja a színét, ha tejet rakok bele, mármint abba, igen, ezzel az ittel visszautalhatok a kávéra, tehát jók vagyunk. And now let's continue and get to the top 2 workbook, which you have to open at page 156. And let's start with the conversation between Luke and Doris. I read something really interesting in a magazine yesterday, and I'm going to do an experiment. Olvastam valami igazán érdekeset egy magazinban tegnap, és én meg fogok csinálni egy kísérletet. Onnan tudom, hogy ez nem a read, hogy ott van nekünk, hogy yesterday, tehát nem olvasok, hanem I read, olvastam. If you keep a goldfish in a dark room for days, it turns white. Ha egy aranyhalat egy sötét szobában tartasz napokig, akkor az, mármint az aranyhal, ugye fehér lesz, átalakul fehérré. Isn't it amazing? Ez egyszer egy kérdés és tagadás. Hát nem nagyszerű? Oh no. Are you going to try it on your fish? Poor Goldie. Ki fogod próbálni a te haladon? Szegény Goldie. Don't worry, it's going to be alright. Ne aggódj, ő, mármint az aranyhal,
fish, ugye rendben lesz. We're just going to call her Snowy after the experiment. Mi csak ugye Snowy-nak, tehát ugye a snow a hó, Snowy-nak fogjuk hívni a kísérlet után. And we can see that there are 5 sentences and we have to decide if they are true, igaz, or false, hamis. Luke is going to do an experiment. It's true because you can see that I'm going to do an experiment, says Luke. So it's true. Number 2. A goldfish turns white when you keep it 4 days in a room without any light. It's true because she says that if you keep a goldfish in a dark room, most az, hogy sötét szoba, vagy annak a szinonimája, hogy egy szobában fény nélkül, a kettő ugyanaz. Doris likes Luke's idea, hogy Dorisnak tetszik, ugye Luke ötlete. It's false, ugye rosszallóan mondja, hogy are you going to try it on your fish? Poor Goldie. Szegény Goldie, hát nem tetszik neki. Goldie is going to become white. Persze nem tudhatjuk, hogy mi lesz a kísérletből, hogy tényleg fehér lesz-e a hal vagy sem, de a szöveg alapján higgyük el, hogy az lesz, tehát it's true. After the experiment, Goldie is going to have a new name. A kísérlet után Goldie-nak új neve lesz. It's true. Luke says we're just going to call her Snowy after the experiment. A kísérlet után ugye Snowy-nak fogjuk hívni. Tehát igen, új nevet fog kapni. And the last activity for today is activity A at page 157, where we also have to match the two halves of these sentences of zero conditionals. Let's find the pairs. Ha hóvihar van, te segítesz a környezetnek, ha el akarsz utazni az Egyesült Királyságba, a United Kingdom, amikor összekeversz pirosat és fehéret, I have a shower twice a day. 2-szer zuhanyozom naponta. If I've got some free time, ha van egy kis szabadidőm. Szükséged van egy útlevélre, amikor meleg van. Nehéz megmászni egy hegyet. Rózsaszínt kapsz. Amikor újra hasznosítod a régi újságpapírokat és magazinokat. Pihenek és tévézek. Okay, so number 1. So if there's a snowstorm, it's difficult to climb a mountain. Ha hóvihar van, nehéz hegyet mászni. You help the environment when you recycle old newspapers and magazines. If you want to travel to the UK, you need a passport. When you mix red and white, you get pink. I have a shower twice a day when it's hot. And if I've got some free time, I relax and watch TV.